A kissel az új kutyusomban fogunk lenni. Hogyha véletlenül reklám jönne be, azzal ne foglalkozzatok, hogyha véletlen belemegy egy kicsit a videóba. De most itt kis lesz a lényeg, nem a reklám. Szóval vigyük el Kist egy kicsit sétálni. Jaj, na már, és közös. Ma nem lesz itt séta, de lesz. Hát, veszünk föl mossisakot, kutya meg elázhat. Ez kutya. Kutya. Egy kis élelmet szerzünk. Hé, Kis, nem ütögetted még? Azért. Nem ütöd. Na, köszi a húst. Jól van, nem veszem el a húsikádot. Ez a tiéd. Jaj. Ajjaj. Hát pontosan ugyanerről beszéltem, hogyha ilyen történik, a videónkat ez lezavarja meg. Körülbelül 2 perces videóra gondoltam, de hogyha kicsikét átnyúlik, az sem baj. Na gyere! Hazaértünk, igen. Újra megengedtem Kist. Népszerű kutyámat. Hova ment? Írát, akarsz jönni? Ja, tényleg. A kutyaházat még ma meg kell építenünk. Na, megvan a videók feladata. Te Kis itt maradsz. Skype-órázra kötöttem. Itt maradsz. Jó. Írjátok meg kommentbe, miből legyen a ház. Köszönöm.